Most engedélyt adjunk, és mutassunk hajlandóságot arra, hogy megfogjuk Kryon kezét, ahogyan halljuk az üzenetét, amelyet most mindjárt átad nekünk. Greetings, dear ones. I'm Kryon. Kedveseim, üdvözöllek titeket. Kryon vagyok a mágneses szolgálattól. Blessed is the human being Áldott az emberi lény, who sees themselves aki úgy látja önmagát, as we do on the other side of the veil, mint mi a as worthy fájtól túloldalán, méltónak arra, hogy hallja az igazságot. of worthy Méltónak arra, of having that which is hogy megkapja always been azt, possible for ami them. mindig is lehetséges volt számára. Blessed is the human being who Áldott az sees the emberi lény, aki magnificence úgy of látja their soul a lelke as nagyszerűségét, created ahogyan by that meg which you lett would call teremtve God. azáltal, amit ti Istennek The hívtok. creative source A has teremtő many names, forrásnak sok many neve van, cultures. sok kultúrában. Sometimes the word God is Néha not az the Isten one you szó want to nem use az, only mint because amit of the használni stigma szeretnétek, of what you've been pusztán told. azon stigmák about the miatt, word. amit mondtak nektek ezzel a It's not szóval necessary. kapcsolatban. Ez nem God has szükséges. so many Istennek nagyon names, sok one of them neve being van. God. Az egyik közülük az Some of them Isten. so precious Néhány to ezek some, közül a nevek they don't közül olyan even becses pronounce it. néhányok számára, hogy még ki sem That mondják. creative source De is ezt a seen teremtő by so forrást many olyan sokan as the látják úgy, perfect love mint az source univerzum of the tökéletes universe, szeretete, creator of all minden dolog things. teremtőjének a forrása. The most beautiful thing A legcsodálatosabb dolga of ennek a that creator teremtőnek is that which is you. az, ami te vagy. On this planet, Ezen a you bolygón te play játszod a the főszerepet. prime role. We have told you for so Olyan long régóta that mondjuk because of nektek, this, hogy emiatt the indigenous mondja nektek az wisdom ősi bölcsesség, tells you hogy to kössetek ally with that which is szövetséget nature, azzal, with that which ami a has the name természet, azzal, Gaia. aminek az a That's neve, hogy just one Gaia. of many things Ez csak you've been egyetlen told. dolog a sok közül, amit mondunk There are so nektek. many Nagyon sok rejtett hidden things dolog because van of a your culture, kultúrátok miatt. things that your culture Olyan has dolgok, not amelyeket a brought forward from kultúrátok the nem past. hozott elő a Things that your múltból. culture Olyan does not dolgok, believe, that you amelyekben haven't nem been hisz taught, a and yet kultúrátok, amelyeket they are nem the tanítottak staple nektek eddig. of those who've lived on this Ezek planet ilyen for so összekötő long. dolgok azok számára, akik olyan hosszú So ideig part of éltek ezen a this, bolygón. the channeling, the healing, Ennek része a all that is being csatornázás, a taught gyógyulás, minden, amit is mondunk, trying to connect you again. az megpróbál újra Not to what you've összekapcsolni lost, ezzel. but what you simply Nem azzal, haven't amit been told. elveszítettetek, hanem azzal, amit It's egyszerűen there, nem mondtak dear el ones. nektek. All of it is Ez there. ott van, kedveseim, mindez ott I van. want to talk yet again Szeretnék to ismét beszélni this ehhez a group who is csoporthoz, listening, aki who may figyel, never have heard aki még this. talán soha nem hallotta Do you ezt. know what Tudjátok, mi a vele innate is? született? If I said something Ha about mondanék that valamit which is azzal your kapcsolatban, innate, ami a ti would you know what I was vele speaking of? I wish to speak tudnátok, hogy about miről something beszélek? in your body Szeretnék beszélni nektek that valamiről a is a key testetekben, player, ami if egy you want to use that kulcsszereplő, word, ha ezt a szót in the szeretnétek healing használni, circle of a 12. 12 gyógyító Something that körében. if you don't know Valami, about it, amiről még nem tudtatok now you eddig, will, and de you most may tudni even fogtok, scratch your head és if you lehet haven't meg is heard this vakarjátok before. majd a fejeteket, hogy ezt még nem There are so hallottátok many who korábban. understand, who Sokan know vannak, what akik innate értik, is. tudják, mi a vele Now I want to született. tell you. De most szeretném elmondani, There is an hogy intelligence van egy in your intelligencia cellular a structure sejtszerkezetetekben, that is not necessarily ami nem represented szükségszerűen in jelenik your meg az brain. agyatokban. Your brain is the master Az agyatok a computer and rememberer. mesterszámítógép és emlékező, It has a és part of your rendelkezik consciousness, a but not all. tudatosságotoknak egy Your részével, consciousness de nem az is really egésszel. part of a triad A between your tudatosságotok pineal, valójában egy representing the hármas soul csoportnak a connection, része, your a heart and your brain. tobozmirigyetek, amely a lélek kapcsolatot But your reprezentálja, brain is not a all szívetek that és az is. agyatok között. De az agyatok Even nem though it minden, ami van. controls so much Annak of what your ellenére, hogy body sok mindent does, kontrollál, there is amit a something test csinál, called van valami, amit innate. úgy hívunk, And that hogy innate beleszületett. is Ez a smarter beleszületett than you are. okosabb, mint te vagy. It knows a Sokkal lot more többet about what's tud going arról, on hogy in mi the történik body a testben, than you mint do. te. Now, for years, you might Most have heard about lehet, hogy már évek óta certain hallotok kinds olyan of processes folyamatokról, that use innate, amelyek a but vele probably születettet didn't understand használják, that they were de talán nem doing that very értettétek, hogy thing. pontosan One mit is called csinálnak. Az kinesiology. egyiket Kinesiology kineziológiának has hívják. another name, A kineziológiának muscle van egy testing. másik neve, Muscle izomtesztelés. testing and A kinesiology kineziológiát is és az used izomtesztelést even into használják még a science, tudományban is, even in még a mainstream doctors. mainstream It is orvosok something that is. is Ez olyan valami, absolutely amit understood abszolút and megértenek, known works. és elismerik, hogy Why it működik. works? Miért Perhaps not as működik? well, but it Talán nem works. olyan jól, de működik.
Az izomtesztelést használják néha azért, hogy teszteljék, mit szeretne a tested a gyógyszerek vagy a kiegészítők adagolásához. És ez az izomtesztelés azt kérdezi, hogy igen vagy nem, készen áll a test erre. A vele született felelős az egyik legnagyobb gyógyítási lehetőségért, amelyik létezik a bolygón. Ez a homeopátia. Hogyan tudsz készíteni egy tinktúrát, amely egy gyógyító jel, amely olyan kicsi, hogy milliómod részecskékben mérik, amely túl kicsi ahhoz, hogy bármilyen kémiai reakciót váltson ki a testben. Beveszed a szádba, a nyelved alá, és utána a test végrehajtja azt, amire a tinktúrát szánták. A homeopátiát évszázadok óta használják. És ez működik. Néhány országban, amikor bemész egy boltba, hogy gyógyítószert vegyél, akkor ők nem adnak mást, csak homeopátiás szert. Mert ők ismerik a nyelved alatti jelnek az erejét, amelyet az agy lát. Ez a veleszületett, kedveseim. A veleszületett nem csak egyszerűen az ilyenfajta folyamatokért felelős, hanem ez tovább és tovább nyúlik. A veleszületett összhangban van a tudatossággal is. Itt van az, amit mondani szeretnék, és amit tudnotok kellene. Hallottatok a megerősítésekről? És eltűnődtetek már azon, hogy vajon miért működnek? Néhányan azt mondják, én meggyógyultam, én teljes vagyok, én tiszta vagyok. És valaki, aki ezt mondja, talán betegágyban fekszik. És te azt fogod mondani, hogy milyen fura, hogy ilyen ellentmondásos kijelentést tesz, hiszen beteg, és kijelenti, hogy jól van. Ez az, ahol a veleszületet bekapcsol, ami azt jelenti, hogy elkezd működni. Mert a veleszületetnek van egy tudatossági része, amely hallja azt, amit mondasz, mert te vagy a főnök. A tested tudatossága te vagy. Te vagy önmagad főnöke. És amikor elkezdesz ilyenfajta dolgokat kijelenteni, a veleszületet hallja ezt, és épp úgy, mint a homeopátia, elkezdi végrehajtani pontosan azokat a dolgokat, amiket te mondasz. Hallottátok ezt? Ez az, amilyen erős a tudatosságotok. Ahogyan elindít egy folyamatot, amely mindig is ott volt. Ennek az ellenkezőjét is elmondtuk nektek. Ha azt mondod a testednek, hogy értéktelen, akkor a veleszületetted bele fog rúgni, és elindítja a betegség, egészségtelenség folyamát. Ha értéktelen vagy, akkor talán nem is tartozol ide. Ez az, amit mondasz a testednek. Ez az, amiért mondjuk, hogy figyeljetek oda, hogy mit mondotok, mert a veleszületett, az intelligens test figyel. És amikor hallja, hogy a főnök valamilyen kijelentést tett, akkor megteszi a tőle tehető legjobbat, hogy azt megvalósítsa. Majdnem úgy, mintha lenne valami tinktúra a nyelved alatt, ami azt mondja, betegedj meg. A tested meg is teszi. Ennyire erős ez az egész, kedveseim. Ezt úgy hívják, hogy veleszületett. A partnerem beszélt a hipokonderekről, és volt egy barátja, aki azt mondta, hogy a középiskolától kezdve attól félt, hogy elkap mindent, és hogy majd egyszer meghalálban. Egész életén át beteg volt, és egész életében a partnerem ezt hallotta tőle, hogy azt mondja, hogy ez és az a bajom van, és én nem fogok hosszú ideig élni, és nem is élt. Egész életében azt mondta a testének, amitől félt. És a teste elintézte mindezt. Megkapott mindent, amitől félt, és meghalt rákban. Ez azért történt, mert erre a működésre programozta magát. Ez mindkét irányba működik, kedveseim. Mi a helyzet önmagatok nagyszerűségre programozásával? Ebben a gyógyítókörben, a 12 körében a veleszületett kritikus, mert ahogyan elkezdett ezeket a víziókat, amelyeket átadtam nektek, amelyeken keresztül vezetlek benneteket, és néhányan már keresztül mentek ezen velem a premierben, ahogyan elkezdett ezeket a víziókat,
A te intelligens tested, a te beleszületetted azt fogja mondani, hogy ez a valóság, ez az, ami felé a tudatosság halad. Figyelj, ez az, ahol vagyunk. Figyelj, ez az, ami történik. Figyelj, itt megmossák a lábakat. Figyelj, itt gyógyítás történik. Nézd meg a megerősítéseket. És figyelj, hogy mit akar mondani a tudatosságod, hogy ki vagy te, és hogy most mi fog következni. A vele születtetted, kedvesem, része ennek a gyógyulási folyamatnak. Okkal hívjátok intelligens testnek egy nagyon jó okból. Ez okosabb, mint te vagy, és néha, kedveseim, még meg is kerüli mindazt, amiről azt gondolod, hogy te vagy. És hogy mire gondolok ezzel? Arra, hogyha belemész egy bizonyos állapotba, különösen ezekben a vizualizációkban, amelyekben te még kételkedsz, a vele született azt fogja mondani, hogy én okosabb vagyok ennél. Mi lenne, ha meggyógyulnánk ma? Ahelyett, hogy kételkedünk. Ez az intelligens test, kedveseim. Ez az, amit használni fogunk minden egyes gyógyítói körben. Tudatos homeopátia és egy olyan kapcsolat a lélekhez, ami soha nem volt korábban, elvisz benneteket egy olyan helyre, amely új. Ez új. A lélek szinten való kapcsolat valami olyan, amit soha nem adtunk át korábban ilyen módon. Ez a gyógyítás nem új. Ez az, ami a spontán gyógyulás vagy elengedés. Figyeltétek a csodák folyamatát, amiket láttatok, és soha nem értettétek, hogy ezek a folyamatok valójában be vannak építve a testbe. Olyan mélyrehatóak, hogy azonnali gyógyulást eredményeznek bármikor. Ez az az energia, amivel dolgozunk ma is, később is. És dolgozni fogunk minden egyes héten. Gondoljatok bele ennek a mélységébe. Egy olyan dolog, amivel mindig is rendelkeztetek. Mindig rendelkeztetek. Ez valahogy felébred, megvalósul, és láthatóvá válik. Ó, Kryon, ha erről van szó, akkor miért nem csak egyszer csináljuk ezt? Én is szeretném, ha ez így működne, de nem így működik, mert a szabad választásotok által olyan sokat tanultatok ennek a működési módja ellen. Vannak, akik azt mondták nektek, hogy semmi baj, nem is leszel soha, és vannak, akik azt mondták, hogy a teremtő forrás annyira szeret téged, hogy örökkön-örökké büntetni fog téged, és a lelked el van átkozva. Hogy működik ez tehát a lelked nagyszerűségével, az emberi voltoddal, mindazzal, amit tanítottak neked? Olyan sok dolgot kell elfelejtened, amit megtanultál. Ha benne szeretnél állni a teremtő forrás igazi energiájának jelenlétében, ami annyira szeret téged. Ez a tanítás és az igazság. Ima. Fantasztikus. Úgy, ahogy van. És annyival jobban működik, amikor elkezdesz kapcsolódni a forráshoz, ahelyett, hogy csak a térdeidre ereszkedve könyörögnél hozzá. A forráshoz való kapcsolódás a spiritualitás következő lépése, amelyre mindannyian régóta vágytatok, függetlenül attól, hogy milyen doktrinákban hisztek. És minden mester, akit eddig imádtatok, pontosan ott van, benne a lelketekben. És látni fogjátok őket, és érezni, hogy ők szeretni tudnak titeket. Úgy tűnik, kinyújtják a kezeiket, és megfogják vele a ti kezeiteket. Efelé haladunk. Ez új, ez nem egy doktrina, nem egy vallás, nem egy hitrendszer. Kedveseim, ezt ti vagytok magatokkal. Ezt vagy érzitek, vagy nem. És ahogyan tudjátok, ahogyan a 12 körébe lépünk, lesz sok dolog, amin dolgozni fogunk, amit megtanulunk elfelejteni, és felfedezzük az igazi hatalmasságát a benned lévő szellemnek. Lesz még több is. És ez így. Üdvözöllek, kedveseim, Kryon vagyok a mágneses szolgálattól. Mindig vannak azok, akik azt mondanák, ez a fátyol túloldaláról származó üzenet. És azoknak a helyeknek a fátyol túlsó oldalán megvan a saját valóságuk, és ez különbözik az emberi valóságtól.
Tehát nekik fogalmuk sincsen, mi történhet a bolygón. Kedveseim, ez egy nagyon régi és lineáris elképzelés. Visszamehettek, egészen visszamehettek ezzel az ősökhöz, akik Istenre az emberektől elválasztva tekintettek, és azt gondolták, hogy az emberek magányosak, és megvan a saját valóságuk, és Istennek fogalma sincsen mindenről. Ez azonban távolabb nem is lehetne attól, ami valójában történik. Hadd kérdezzelek meg titeket. Mondjuk van egy olyan forgatókönyvetek, hogy megszülitek a gyermekeiteket, és azok rögtön elindulnak egy utazásra, és igazából nem találkoztok velük, valaki más neveli őket, máshoz tartoznak, de látod őket tisztán, minden mozdulatukat, és szereted őket mindenen túl. Milyen érzéseid lennének ezzel kapcsolatban? És a válasz: ott volnál a partvonalnál, drukkolnál nekik, velük együtt sírnál, megpróbálnál átmenni a fátyol túloldaláról, talán azt mondanád: nézzetek ide, nézz ide, itt vagyunk, nem vagyunk tőletek elválasztva, itt vagyunk. Így van ez a dolog. A teremtő forrás valójában a ti otthonotok. Ez egy hasonlat, hogy a szellem, Isten hogyan működik. És azon keresztül működik, ami a ti lelketek. És elmondtuk korábban, különösen ezeken a gyógyító szerdákon. Mert a lelketekkel való kapcsolat a következő lépés az úton a csodálatos gyógyulás felé, a béke felé, hosszabb élet felé. És emiatt, ahogy mondtam, lesznek, akik azt kérdezik: na jó, de mi a helyzet az imádkozással? Elmondtuk nektek, különösen az első részében ezeknek a gyógyító szerdáknak, elmondtuk nektek, hogy az emberi lényeken rétegek vannak, mint a hagyma héjai. Ez egy metafora, hogy sok-sok rétege, rajtatok van a sok-sok rétege a hitrendszereknek, gondolatoknak és dolgoknak, amelyek elmondtak, tanítottak nektek, vagy tapasztaltatok, és ezek most változnak, a dolgok változnak a tudatosság evolúciója miatt. Elkezdtek felismeréseket kapni, melyek túlmutatnak azon, amit mondtak nektek. Lesznek olyanok, akik azt mondják egyszerűen: nem, ez nem igaz, hinni fogunk minden spirituális dologban, amit eddig mondtak nekünk. És Kryon, te most egyszerűen meg akarod semmisíteni az imádkozást, az imát. Hadd mondjam el nektek az igazságot. Ez mindig az igazság volt. Az ima, amivel most rendelkeztek, olyannyira egyszerű, összehasonlítva azzal, amilyen lehetne. Most van egy lineáris elképzelés arról, ahogyan a szellemhez beszéltek, remélitek, hogy a szellem odafigyel rátok. Tudjátok, ez hogyan működik az ima. Mindig is működött az ima, tudjátok. A bolygón mindenhol van imádkozás. És hogy mi történik, amikor elértek ebbe a gyógyítókörbe? El fogom nektek mondani. Akkor hirtelen van egy ima, ami elmondhatatlanul erősebb. Nem csak, hogy erősebb, hanem hirtelen a körben vagytok benne, a szellemmel, Istennel együtt, és egy olyan ima helyett, ahol csak elkezdtek fohászkodni az Istenhez, a forráshoz, amiről csak azt hiszed, hogy talán ott van, ahelyett hirtelen ott vagy vele. És miért? Mert a lélek a teremtő része. Értitek ezt? Ti nem vagytok elkülönülve Istentől, ugyanúgy, ahogy nem vagytok elkülönülve a gyerekeitektől sem. Rájöttök, hogy magukban hordozzák a lenyomatotokat, akárhová mennek ők, a gyerekeid. Mondhatjátok azt, hogy a 2 másodra születtek ők. Ugyanígy van ez a teremtőben is. A ti lelketek része annak a teremtő forrásnak, és része nektek is, az embernek. Mit is beszélünk most, mit is mondunk most? Hadd vigyelek el titeket a 12 körébe, kedveseim. Arra hívunk meg titeket, hogy imádkozzatok. Bármilyen formában szeretnétek, és rá fogtok jönni, hogy ez az ima nem olyan lesz, mint amilyen volt. Hirtelen az energia közepében találjátok magatokat, amiről most beszélünk. Csodálatos a lelketek. Amit mondunk nektek, hogy létezik az energiának egy evolúciója, ami spirituális ezen a bolygón. És ez nem csak azoké, akik egy bizonyos módon hisznek, ez mindenkié. Ez az érettség feltárulhat bárki számára, különösképpen az öreg lelkek számára, azok számára, akik újra és újra itt vannak. Megtörténnek ezek a feltárulkozások, elérhetővé válnak. Bármit is hisztek azzal kapcsolatosan, hogy ki kaphatja meg ezeket és ki nem,
Ez olyan lineáris gondolkodás. Ez az, amit az emberek tesznek, bedobozolják Istent, és azt mondják, ez a tiéd lehet, ez nem lehet a tiéd, ezt rosszul csináltad, ezt jól csináltad. Elmondom most nektek, ha beléptek ebbe a szekrénybe, erre a helyre, ahol beléptek a lélek energiába, ott mindannyian egyenlők vagytok. Mindegyikőtök. Nincsenek doktrinák, amik azt mondják, nem tudod megtenni ezt vagy azt, mert a te lelked a tiéd. Beléptek erre a helyre, és senki nem fogja elvenni a lelketeket, még halálodban sem veszik el a lelketeket. Beléptek erre a helyre, és úgy tesztek, mintha egyedül lennétek, pedig ez nem így van. Itt van a 12 köre, rendelkezel mindazzal, ami te vagy, az akasáddal, ott vannak a szeretteid a fátyol túloldaláról, akik ismernek és azt mondják, látunk téged ott a szekrényben. Évek óta mondjuk ezeket nektek. Nem tudod, amit nem tudsz. Még mindig vannak olyanok, akik azt mondják, túlságosan megváltoztatod a dolgokat ahhoz képest, amit eddig tanultam. Itt hát a meghívás, itt van. Hagyjátok, hogy a hagyma ledobja a héjait. Abból, amit tanítottak neked, abból, amiről azt gondolod, hogy tudod, az energiák, amelyeket megtapasztaltál, ennél van valami sokkal nagyobb, nagyszerűbb, csodálatosabb és sokkal tisztább. A szeretet kiterjed, az ima erősebbé válik. Minden dolog, amit Istennel kapcsolatban szeretsz, minden dolog, amihez hozzászoktál ebben a lineáris világban, elkezd megváltozni, és elkezd erősebbé válni, jobbá, tisztábbá, szeretőbbé, együttérzőbbé. Mindazok miatt, amin keresztül mentél. Ez a változás, ez az eltolódás, ami 2012-ben történt. És a bolygó még egyszer elkezd evolválódni és érettebbé válni. És az elsők, akik ezt megkapják, azok, akik azzal a tudatossággal rendelkeznek, hogy egy ilyenfajta műsort néznek, az öreg lelkek. Nézzétek meg, kik fizettek elő erre a bizonyos programra. Azok lesznek természetesen, akiket érdekel ez. És azok, akik érdeklődnek, elkezdenek érezni egy hívást, egy vonzást, hogy szeretnék egy helyet, ahol minden héten csak ülök, és biztonságban érzem magam, és szeretve érzem magam. Ez az, amit itt létrehoztunk, amit mondtam a partneremnek, hogy hozzon létre, hogy csináljon. A közvetítések, a kör szándékosan hasonlóak lesznek minden egyes szerdán. Amire meghívunk titeket, meghívunk, hogy üljetek le egy kis időre velünk. És ennek során egy pajzs, egy védőburok emelkedik fel. Valóban érezhetitek is ezt. Kikapcsolhatjátok azokat a dolgokat, amelyek zavarnak, a telefonokat, minden dolgot, melyek csöröghetnek, búghatnak, és elvonhatjátok a figyelmeteket. És ez egy olyan védőpajzs, amely egy szándék által emelkedik fel. Szeretném, hogy ez egy biztonságos hely legyen. El szeretnék jutni egy multidimensionális helyre egy kis időre. Szeretnék ülve maradni és szeretve lenni, és csak ülni azzal egy kicsit, ami tudom, hogy a lelkemben van, ami az univerzum teremtő forrása. Tehát elmondom még egyszer. Az, amiről azt gondolod, hogy nem megfelelő módon megváltoztatásra került itt, az egyszerűen csak a lehántott, lebontott hagyma. Te az első verziót ismered, a gyerekmesét, ami jó volt, ahogy volt. Kedveseim most viszont már érettségiztek, és ráléptek egy sokkal nagyobb síkjára a tudásnak, a szeretetnek, a kedvességnek, elismerésnek, mindannak, amivel valóban rendelkeztek legbelül, ami egy valódi erős csatornája az imának, amivel soha korábban nem rendelkeztetek. Ezek a szerdák nektek szólnak. Folytatódni fognak hasonlóságukban, lehetővé téve számotokra, hogy minden alkalommal ugyanúgy foglaljatok helyet, és talán találkozzatok új entitásokkal, új energiákkal, mert amikor a hagymád elkezdi ledobni a rétegeit, minden egyes alkalommal, amikor megjelensz, új felfedezéseid lesznek, új dolgokat tanulhatsz. Megjelennek az ahák, az életed aha élményei. Ez az, amiért itt vagyunk. Ez a mai nap közvetítése. Ez rólatok szól mindig. Ez a ti saját fejlődésetek, hogy összekapcsolódjatok a Teremtővel egy olyan módon, amiről soha nem is gondoltátok, hogy meg tudjátok tenni. És ez így van.
mert az előbb beszéltünk az ősi kultúrákról, a benszülött tudásról, és mert évezredekkel azelőtt, a modern civilizáció előtt a bolygó már be volt népesítve ezáltal a benszülött népek által. Most szálljunk rá egy pillanatot, hogy csatlakozzunk az Akasa krónikánk darabkáival, azokkal a részekkel, amelyek ilyen benszülött tudásokat tartalmaznak. És ahogyan csatlakozunk ehhez a saját benszülött ősi bölcsességünkhöz és tudásunkhoz, vannak ott üzenetek számunkra. Vannak olyan ősi, benszülött részei önmagunknak, amelyek kommunikálni szeretnének velünk most. Nem kell, hogy most rögtön érezzétek, vagy tudjátok a válaszokat, csak engedjétek meg a lehetőségeknek, azt a lehetőséget, hogy befogadjátok, megkapjátok a kommunikációt a bölcs, ősi, benszülött énetektől. És most engedjétek meg magatoknak, hogy elengedjetek bármilyen elvárást vagy elképzelést, mindazzal kapcsolatosan, hogy hogyan kapjátok meg ezeket az információkat. Mert ezek olyan formában érkeznek majd el hozzátok, ahogyan szükségetek van rá. És most Kryon üzenete érkezik el hozzátok, és ebben is van egy válasz számotokra. Greetings, dear ones. I'm Kryon, Üdvözöllek benneteket, kedveseim! Kryon vagyok a mágneses szolgálattól. Again, I will say, Ismét azt fogom mondani, hogy a szellem nem egy légüres térben, nem a sötétben van, hanem Isten szeretete ott van mindenhol. A szellem szeretete, a teremtő forrás szeretete mindig veletek van. Mindig veletek van. Ez egy olyan téma, amit újra és újra megismétlünk már 31 éve. És mégis néha nem értitek, nem értékelitek, nem tudjátok, hanem olyan számotokra, mintha Isten egy falon állna, vagy a fal másik oldalán, vagy valahol, ahova oda kell mennetek, vagy keresztül kell menjetek valamin, hogy eljussatok oda, hogy halljátok ezt. Ez nem így van. Ez egy gyógyító találkozó. Egy kis idő múlva egy meditációt adok nektek, mely keresztül visz benneteket a hídon, ahogyan mindig is csináljuk. Van itt egy azonosság, amire mindig számíthattok. Egy állandósága az energiának, ahol egy székben ülhettek és érzékelhetitek a körülöttetek lévők szeretetét. De éppen most, ebben a bizonyos közvetítésben valami hasonlót szeretnénk csinálni. A bolygón, ebben a pillanatban nagyon sok szenvedés van. És ez egy másfajta szenvedés. Mindig van szenvedés a bolygó bizonyos helyein, de épp most ez más. Most a közepén a vírus 2020-as évének. Ebben az évben a társadalom szétszakadt. A normális állapot, a normalitás, ami volt eddig, eltűnt mostanra. Ez vissza fog térni, kedveseim. Vissza fog térni, de másképpen. Ezt már megbeszéltük. Nem azért vagyok itt, hogy ismét áttekintsem a vírus okait. Azokról szeretnék beszélni most, akik szenvednek a vírus miatt. És nem orvosilag szeretnék beszélni róluk, vagy hát nem orvosilag szenvednek, egyáltalán nem. Azokról szeretnék beszélni most, akik kétségbe esettek,
akik nem tudnak aludni éjszaka, akikkel a vírus miatt történnek dolgok az életükben, vagy akikkel látszólag nem emiatt történnek dolgok az életükben, de mégis nehézségeik vannak. Sokan hagyják el a bolygót éppen most, és ennek semmi köze nincs a vírushoz. A történelem meg fogja mutatni, hogy a halálozási ráta a vírustól függetlenül is magasabb lesz, mint egyébként. Elmondtam korábban, hogy amikor a testetek fél, aggódik, szorong, stresszel, kedveseim, és ez most egy kicsit drámaian hangozhat, de ilyen alkalmakkor a testetek elkezd lezáródni. Ez egy lassú lezárás. Elkezdtek haldokolni, amint elkezdtek rendszeresen félni, és az életeteket ez megrövidíti. Ez az, amiért olyan fontos, hogy kikerüljetek a félelemből. Beszéltünk róla, hogy milyen kiábrándító, hogy azok, akik vezetnek titeket, és ez alatt az információkat szolgáltató médiát értem, gyakran olyan információkkal látnak el benneteket, amelyek félelmet keltenek. És így nem csak olyan helyzetekkel vagytok körülvéve, amelyek aggasztóak és szorongást okoznak, hanem a legrosszabb, hogy azok, akikhez támogatásért vagy információért fordulhatnátok, a média, akikben bízhatnátok, nem jó híreket adnak át számotokra. És ennek a kombinációja egészségtelen, a legfinomabban szólva. Is unhealthy, to say the least. And so many right now are in és that nagyon position. sokan most ebben a helyzetben vannak. So I want to talk about that for you. Tehát erről szeretnék most beszélni nektek, és szeretném, ha velem jönnétek. Gyertek egy kicsit közelebb. I don't want to tell you something. Szeretnék mondani valamit. Egy történettel kezdjük. My partner once asked a a commercial partnerem pilot. egyszer megkérdezett egy kereskedelmi pilótát, felszállt a gépre, és megkérdezte a pilótát, hogy mi hajtja őt. Vannak rossz napjaid és jó napjaid, mint mindenki másnak, de a beosztásodat nézve úgy látom, hogy te mindig, minden nap repülsz. Mi az, ami valójában hajt téged? És a pilóta mosolygott, és azt mondta, hosszú ideje megtanultunk már valamit, mi sokan a pilóták közül, mégpedig azt, hogy nem számít, milyen napunk van, mert amikor a felhők fölé jutunk, a nap mindig süt. Ez igaz. Ha valaha felszálltál egy repülőtérről, kereskedelmi járattal, úgy, hogy vihar volt, sötét felhő, amikor a felhők fölé jutottál, ott sütött a nap. Amit ezzel ő valójában akart mondani, az az, hogy ott mindig szépen sütött a nap, ahova ő ment, a felhők fölött. Ezt a metaforát szeretném most használni ahhoz, hogy megértsetek valamit. Nem számít, hogyan érzitek magatokat ebben a pillanatban. A szeretet, az együttérzés, a törődés mindig ott van. Ezek nem mennek el, mert rossz napotok van. Ezek mindig ott vannak. Hajlamosak vagytok arra, hogy egy falat építsetek, amikor depressziósok vagytok. És a depresszió, szorongás, félelem fala elkezd elzárni benneteket minden jó dologtól. Elviszi tőletek a békeérzését, a nevetést. Elkezdi megváltoztatni a jó oldalát, vagy a jó személyiségeteket egy olyanra, amely valójában nem a tietek, nem az igazi személyiségetek. Elkezdi megváltoztatni azt, akik vagytok. És ti tudjátok azt. Érdekes, hogy mit tesz a depresszió, a vesztes és nyertes oldalatokkal, de ti nem maradtok ugyanazok. És tudjátok, hogy valami más, és tudjátok, hogy mi az. Menjünk most egy helyre, ti és én. Csak egy pillanatra. Hallani fogjátok a 12 körét, ugyanúgy, ahogy mindig is. De szeretnék átadni most valami hasonlót. Ahogy ott ültök, a színpadon, ahol most ültök, engedélyt adtok arra, hogy ez az aggodalom, ez a félelem, a béke hiánya, hogy ez megváltozzon. Igen, vagy nem? Észrevettétek, hogy minden egyes csatornázásnál, akár a hídon kelünk át, akár csak egy meditáció történik, az első dolog, amit csinálunk, hogy megkérdezünk benneteket,
hogy rendben van ez nektek. És ezt azért tesszük, mert a szabad választásotok az, amire szükség van. Véget értek azok a napok, kedveseim, amikor csak egyszerűen ültök egy székben, és ott meglátogatnak benneteket a béke angyalai. Most azt kell mondanotok, hogy engedélyt adok. És ezt nem teheti meg más helyettetek, ezt nektek kell megtenni magatokért. Ez nem egy nagy, óriási erőkifejtés, nincsenek lépcsők, amin fel kell mászni. Csak az engedély kell. Engedélyt adsz, hogy megváltozz. Most azonnal, hogy olyan örömöt találj, amelyet korábban nem találtál. És ha igen, akkor hadd vigyelek el egy olyan helyre, ahol ülsz, vegyetek egy lélegzetet most, és szeretném, ha tudnátok, hogy a szellem kezei megnyitják a bal sorsnak azokat a felhőt most, mert te engedélyt adtál rá most, és azt is mondtad a sejtszerkezetednek, hogy nem kell belemenni a betegségbe, nem kell belemenni a egészségtelen állapotokba, és ez most elkezd együttműködni veled, amint engedélyt adsz, mert most egy olyan helyen ülsz, ahol korábban nem. Szeretném, ha most vizualizálnátok az összes entitást, amelyet csak el tudtok képzelni, akiket tiszteltek, mindazokat a mestereket, és mindazokat az angyalokat, akik keresztül jöttek ezen a komoly hangulaton. Mert látjátok, a másik oldalon süt a nap. Ez azt jelenti, hogy itt öröm, együttérzés, szeretet és mindazon dolgok vannak, amelyeket szeretnél. És ők keresztül jönnek most a felhőkön, és mindez az öröm, együttérzés és szeretet rád irányul a mai napon. Érzed ezt? Érted, hova szeretnék kiukadni? És ők a széked felé tartanak éppen most, mert te igent mondtál. Kedves szellem, én nem áldozata vagyok többé ennek a bolygónak, és nem az áldozata vagyok ennek a világnak. A dolgok nem történnek velem. Bizonyos szinten engedélyt adtál erre, hogy ezek megtörténjenek, mert bezártad a lyukat a felhőben, hogy ezek a véletlenszerű dolgok megtörténhessenek, ahelyett, hogy védve lennél azáltal a csodálatos gondolat által, hogy ott van egy tudatosság benned, amelyet valóban lát Isten. És most itt vannak ezek a mesterek a székednél, annál a széknél, ahol vagy éppen most. Szeretném, ha most éreznéd a kezeiket magad körül. Szeretném, ha hallanátok valamit abból, amit mondanak. Ha hallanátok valamit abból, amit mondanak, az az lenne. Miért vártál ilyen sokáig? Miért vártál ilyen sokáig? Hadd emeljelek fel, hadd vigyelek el egy pillanatra a felhők fölé, hadd mutassam meg neked, hogy a nap mindig süt. Hadd mutassam meg, hogy itt mindig öröm van, hogy mi törődünk veled, tudjuk a nevet, és szeretünk. És hadd adjunk át egy üzenetet. Ne engedd, hogy a felhők összecsukódjanak feletted. Ne engedd, hogy ez megtörténjen. Amikor véget ér a csatornázás, szeretném, ha éreznétek és megértenétek, hogy az a paradigmája az életnek, amit választottatok, az nem szükségszerűen az, amiben benne kellene lennetek. Nektek örömben, érettségben kellene lennetek, nem számít, hogy mi történt. Még akkor is, ha elveszítettetek egy szeretett szemét, még akkor is, ha az a személy hárnapos volt, gyászolhattok, és egyúttal örömteliek is lehettek, hogy ti most a felhő túloldalán vagytok. És ebben a helyzetben azt is megérthetitek, és hallhatjátok azokat, akiket szerettetek, és elveszítettetek. Ők most hirtelen csatlakoznak hozzátok, és azt mondják, hogy igen, mi is a felhők másik oldalán vagyunk. Olyan sok minden van, amit tehet a tudatosságotok, hogy kikerüljetek ebből az egészségtelen helyzetből. És ne lepődjetek meg, hogy a dolgok elkezdenek jobbá válni az életetekben, csupán azáltal, hogy egyszerűen engedélyt adtok arra, hogy jobbá váljanak. Ez a gyógyulás 1.0, amely egy kifejezése az alaptanításoknak, azaz a hogyan gyógyíts meg magadnak. És az első dolog az, hogy érzed a Teremtő szeretetét, ami mindig ott van, ami nem ment el. Annak gondolata, hogy Isten valahogyan nem ismert téged, vagy nem lát téged, vagy nem bocsátott meg neked, ez valami olyan, amit ti találtatok ki, vagy amit mondott nektek. Mindig napsütéses nap van. Isten szeretete mindig ott van, ha megengeded. Vissza fogok jönni nem sokára, és elkezdjük a 12 körét. Kedveseim, Isten tudja a neveteket, és ez mindent el kell mondjon nektek. És ez így van.
As we prepare to ahogyan felkészülünk go arra, into a channel hogy elkezdjük a with Lee, közvetítést Lee-vel, let us step our intellect tegyük félre aside, az intellektusunkat, put it in the back seat, tegyük a hátsó ülésre, and instead connect in és helyette kapcsolódjunk össze to your a heart. You may szívünkkel. even place your hand on your heart so you connect in Akár még rá is with tehetjük the a kezünket a innate szívünkre, wisdom és így and összekapcsolódunk intelligence a of your szívünk heart. beleszületett bölcsességével és intelligenciájával. Ask your heart's wisdom to come Kérd closer meg a szíved bölcsességét, hogy jöjjön közelebb into your triad of your brain, az pineal, and agyad, heart. a tobozmirigyed és a szíved hármasába. And with that connection, És ezzel a kapcsolattal that is where you receive ez az, ahol intuitive fogadod guidance. az intuitív útmutatást, And that is where you can discern és ez az, ahol észlelheted what's azt, coming in ami az from your intuíciótól érkezik, intuition and receive whatever message you need és to fogadhatsz receive. bármely üzenetet, amelyet fogadnod kell. And let us together És hozzunk létre create a együtt collective group egy kollektív csoportot, where we will hear a message ahol from egy Kryon üzenetet that's fogunk hallani addressing this Kryontól, particular amely a lelkek collective ezen group különleges of souls kollektív that are now csoportjának szól, gathered. amely most itt összegyűlt. Kryon doesn't deliver Kryon nem messages hoz üzeneteket csak úgy a just in the levegőbe air to no senkinek. one. Kryon delivers messages to the Kryon collective a group that kollektív is csoportnak gathered hoz üzenetet, to amely listen and összegyűlt, hear. hogy figyelje That is how és hallja special ezt az you üzenetet. are, Ilyen különlegesek individually and vagytok ti, collectively, egyénileg as és we come together in kollektíven, a soup of ahogyan oneness összejövünk az to egység receive levesében, this message. hogy fogadjuk ezt az üzenetet. Greetings, dear ones. I'm Kryon Üdvözöllek, of kedveseim, Magnetic titeket! Service. Kryon vagyok a mágneses szolgálattól. I will say yet again, and many Ismét el times I fogom will mondani, repeat, és még sokszor Spirit is meg not fogom in a vacuum. ismételni, hogy a szellem nem egy this is légüres probably the térben best van. news I could ever say Talán to ez a those of you legjobb who are hír, amit here. valaha mondhatok azoknak, akik itt vannak, For sometimes the training mert says néha differently. ezt az oktatás God is on során, a vagy a pedestal. nevelés során másképp And that God does not mondja, really know másképpen what is hallottuk. going on Isten necessarily in the minutiae of your egy life. piedesztálon van, és Isten It nem is is igazán just tudja, the hogy mi opposite, történik dear az ones. életetekben. On the other Ez side pont, of the ez veil, épp that az creative ellenkezője, source knows kedveseim. you, knows your name. A fátyol túloldalán It's ez a even been teremtő said in forrás certain ismer téged, scriptures tudja a that neved, néhány szentírásban Spirit még úgy knows is every hair on your említik, head. hogy a szellem minden That is egyes a metaphor hajszálamat that just ismeri a says fejeden. you are known Ez by egy God, metafora, mely arról not szól, just hogy your Isten name. ismer téged, nem csak a nevedet, but as perhaps you would hanem know your talán children. úgy ismer téged, ahogy A te child of ismerheted a God, some have gyermekeidet. said, it is like Isten that. gyermeke. That is Mondták the ezt a love kifejezést that már is here néhányan, for you. és ez tényleg olyan. Ez az a Little later, szeretet, when ami we itt get van into számotokra. that which is Egy the kicsit circle of később, 12, amikor belemegyünk abba, and we ami a walk you 12 yet köre, again és keresztül viszünk benneteket through that ismét azon a meditation and meditáción, through all of the és valamennyi, metaphors és and az összes metaforán, guide és you elvezetünk into benneteket another egy kind of másfajta reality. valóságba. This is what Ez we az, amit teach. mi tanítunk. It is a time to understand Ez annak az ideje, hogy the megértsétek, closeness you have to milyen Spirit. közel vagytok a Closer than szellemhez. you thought. Közelebb, mint gondoltátok. Healing is the A subject. gyógyulás a téma. And we have told you that healing can És be many elmondtuk, things. hogy a gyógyulás sokféle Indeed. lehet. You don't have to be diseased Valóban, to sit nem kell, hogy in these betegségetek legyen ahhoz, places hogy itt üljetek ezen a and ask for helyen és healing. gyógyulást kérjetek. The kinds of healing A that we különböző speak of típusú gyógyulások, amelyekről go beszélünk, far, far beyond even the messze-messze corporeal. túlmennek a testi dolgokon. The healing of memories, Az the emlékek healing of gyógyulása, anxiety, a fear. szorongás, a félelem All gyógyulása, of these things are mindezek a dysfunctions dolgok, that you might mindazok, have amik nem jól működnek, as you would come here to this amelyekkel safe rendelkeztek, place. ahogyan ide I wanted to jöttetek sit erre a with us for a biztonságos while. helyre. És szeretném, ha indeed, we ülnétek see you there. ezzel a tudással itt egy darabig. És It is an valóban mi látunk interesting titeket ott. kind of puzzle that I Ez will egy say to érdekes you. fajta kirakós, again. amelyet ismét el fogok I nektek know what's mondani. happening, and the puzzle Én that is tudom, mi interesting to történik. you is that És a kirakós, amely érdekes the számotokra, areas of az energy that we speak about energiának are azok a területei, multidimensional amelyekről areas. They beszélünk, are not azok that which you multidimensionális have. területek,
Nem azok, amelyekkel rendelkeztek 3 dimenzióban. A távolság nem számít itt, az idő sem számít. Most lehet azokhoz beszélek, akik talán később fognak hallgatni, és azoknak azt mondom, hogy nincs különbség a most és a később között, mert én tudom, hogy ki hallgat meg később. Ez a szépsége annak az Istennek, aki mindent lát és mindent tud, és én része vagyok annak a kollektívnak, kedveseim, a fátyol túloldaláról. Én még sosem voltam ember. A partnerem tudja ezt, és lát dolgokat, még akkor is, amikor beszélek hozzá, olyan dolgokat, amiket ti nem láttok. Néha van itt egy magasztosság, amelyet ő le tud írni, és a nektek szóló szeretetünket is le tudja írni, amely túlmegy az időn. Tehát, ha most hallgatod ezt, amit te úgy hívsz élőben, az egy dolog. Lehet meghallgatod majd újra. Mások is jöhetnek és meghallgathatják ezt a közvetítést egy másik időben vagy helyen. A felvételt, amely a hang, lehet, hogy valaki talán csak egy év múlva fogja meghallgatni. De én hozzátok beszélek most. A mostot ezért úgy definiáljuk, mint te és én, akik éppen egymást nézik, éppen most. Nem számít, mikor mondja az órád, hogy most van. Értitek ezt? Ez a szépsége egy multidimensionális teremtő forrásnak, Isten által ismerve. Nem számít, mennyi idő van az életetekben, vagy bármikor, amikor ezt az üzenetet hallgatjátok. A gyógyulás nagyon hasonló ehhez, kedveseim. És ez egyszerűen a legkevésbé egyszerű dolog, amit el tudtok képzelni. Mert ez összetett. Túl összetett még ahhoz is, hogy most megbeszéljük. Messze túl összetett. De adok nektek egy kis segítséget ahhoz, hogy mit is szeretnék itt mondani. A gyógyulásban vannak kirakósok, nem? Hadd beszéljek most ahhoz a gyógyítóhoz, aki itt van, hallgat vagy néz. Nem érdekes, hogy kifejlesztesz egy nagyon erős protokollt, ami egy gyógyító protokoll. Egy olyan, amelyet használtál és fejlesztettél, és láttad megtörténni a gyógyulásokat, láttál csodákat, akár a székedben, akár a kezelőasztalodon, még akár távgyógyítás során is, nem? Láttad azokat, akik jöttek, hogy megkapják bizonyos fajta dolgokat tőled, és te tulajdonképpen átadtad ezeket a dolgokat, azokat az érzékelési csatornákkal, amelyekkel rendelkeztél, amelyeket ösztönösen csináltál, amelyeket használtál, mert ez az, amit a gyógyítók tesznek. És nem érdekes, hogy még akkor is, ha ugyanazokat a fajta dolgokat teszed meg minden egyes emberrel, olyan módon, ahogyan szükségük van rá, ahogyan ösztönösen érzed, néhányan azonnal meg fognak gyógyulni, és néhányan soha nem fognak meggyógyulni. Tudod, hogy igazán van. Nem érdekes, hogy a különbözőségnek egy ilyen változatossága van, még a te saját pácienseid között is. Hogyan működik ez? Minden egyes gyógyító tudja ezt, mert látta újra és újra megtörténni. És ha bölcsek, és a legtöbben a gyógyítók közül azok, akkor arra fogják kérni a pácienseiket, vagy a barátaikat, vagy bárki is legyen az, akivel dolgoznak, hogy először adjon engedélyt a gyógyulásra. Más szavakkal, van itt valami, kedveseim, ami igényli azt, hogy vagy a szándékodat, vagy az éberségedet hozzátedd a gyógyuláshoz, amely történni fog. Ez az, kedveseim, amiért imádkozhattok, és imádkozhattok, és imádkozhattok egy egyénért, vagy egy csoportért, vagy bármi is legyen az, és még sincs változás. De ha az az egyén, vagy csoport tudja, hogy te imádkozol értük, vagy hiszik, hogy az ima válaszok ott vannak, és hiszik, hogy a gyógyító modalitás valóban működik, engedélyt adtak arra, és tudatosítják azt, ami megtörténhet. Akkor a gyógyulás elkezdődik. Néha ez egy alacsony szintű gyógyulás, de majd vissza fognak térni, és egyre többet és többet fognak kapni belőle. Néha ez pedig egy spontán gyógyulás. De legalább az éberségük szükséges hozzá, hogy ahogyan dolgozol velük, hogy a gyógyulás teljes eseménye megtörténjen.
Ez szintén megmagyarázza azt, hogy miért fogják néhányan azt mondani neked, hogy a bátyám bajban van. A bátyám nem hisz az imában, a bátyám az egyik ilyen dologban sem hisz, a bátyám bajban van. Tudom őt gyógyítani? És a válasz gyakran az, hogy megpróbálhatod, ha szeretnéd, de a bátyád éberségének is ott kell lennie annak érdekében, hogy meglegyen az a kapcsolat, amely szükséges a gyógyuláshoz. Lehet, hogy még azt is mondanátok, és pontosak is lennétek ebben, hogy van egy kulcs az árban, amelyet bele kell helyezni a zárba, és el kell fordítani. És ez a kulcs azt jelenti, hogy az a személy, akit gyógyítanak, annak ezt akarnia kell. Meg kell értenie, hogy te valóban megpróbálod meggyógyítani, még akkor is, ha ő nem érti, hogy ez hogyan történik. Kell lennie egy valamilyen hitnek. Az ima olyan jól működik, különösen akkor, amikor azok, akiket imádkoznak, hisznek benne. És itt most álljunk meg egy pillanatra. Talán egy bizonyos órában azt mondod, hogy én elfogadom az imátokat, elhiszem, hogy erőteljesek, és hajlandó vagyok meggyógyulni. És ez történhet a világ túloldaláról, vagy telefonon keresztül, vagy nem telefonon, vagy bármi máson keresztül. A lényeg, hogy legyen egy megállapodásod, hogy egy bizonyos időpillanatban, még ha ez nem is egy időpont a nap során, hanem lehet ez egy speciális nap is, amikor azt mondod, hogy én éber vagyok, hogy ma imádkozni fognak értem, és én ülni fogok és fogadni fogom az imákat. Látjátok ezt a kapcsolatot? Ez több, mint csak egy éberség. Ez valóban annak a tudatosítása, hogy fogadni tudod a gyógyulást. Ez a különbség. Most pedig térjünk vissza a gyógyítóhoz, akinek nincsen eredménye, talán az asztalon, még akkor sem, ha a páciens látszólag engedélyt adott a gyógyulásra, de valójában nem. Valamilyen szinten hitetlenségben van, amely kívül tartja a gyógyuláson. A kulcs nem megy bele a zárba, még akkor sem, ha mondanak dolgokat, de nem illik vele. Ez az, ami összetetté teszi ezt a gyógyulást. Hogyan tudsz túljutni ezen? Hogyan tudsz igent mondani? Hogyan lehetséges ez, hogy lehámozhass a hitetlenségnek ezt a hagymáját, és egy olyan helyen legyél, ahol olyan nyitott vagy, hogy az ima azonnal működni fog? Mi a helyzet veled, magaddal? Mi a helyzet azzal a képességeddel, hogy eljuss egy olyan helyre, ahol nincs gyógyító, és megkapd ugyanazt az energiát, hogy ez az energia elérjen hozzád és működjön. Üdvözlünk a 12 körében, mert ez az, amit csinálunk itt. A kulcs belemegy a zárba, amikor elkezdesz átmenni azon a hídon, amelyről beszélni fogok egy kis idő múlva, amelyen minden egyes alkalommal átmegyünk. Az összetettségek, a gyógyulás így működik. És talán minél többször hallod ezt, és minél többször vagy képes ezt megcsinálni, annál könnyebb lesz felismerni azt a tényt, hogy bármit meg tudsz csinálni. Bármit. És ez így van.